A történelemből ismert karóba húzónak, harmadik Vlad havasalföldi fejedelemnek az élete nem csoda, hogy szinte egybefonódott a vámpír mítoszokkal. Ugyanakkor a rejtélyes, ám mégis vérszomjas államférfinak a felesége külön megér egy történetet, hiszen a Dracula történetét feldolgozó irodalmi művek, filmek nagyon gyakran felhozzák a cselekmény kulcsfontosságú pillanataként a vámpír egykori feleségét, szerelmét, akiért bármit elkövetne, csak hogy újra vele lehessen. Ebben a videóban most megismerhetitek a történelmi Dracula feleségét, aki ráadásul magyar volt. Harmadik Vlad havasalföldi fejedelem első feleségéről semmit nem tudunk, se a nevét, sem azt, hogy honnan származott, vagy hogy éppen született-e gyermeke a karóba húzótól. Erről csupán egy lehetséges feltételezés van, miszerint Hunyadi Jánosnak, a Magyar Királyság kormányzójának egy házasságon kívül született lányát vehette el, de ez az elmélet nem annyira népszerű a történészek körében. Egy másik lehetséges elmélet szerint az első feleséget egy Fjodor Vasiljevics Kuricsin nevű orosz követ jegyezte le írásában, amiben megemlíti az 1480-as évek elején, hogy harmadik Vlad 10 évig volt házas, és a nő Hunyadi Mátyás húga volt. Ezzel az információval csak annyi baj van, hogy első Mátyás magyar királynak nem volt húga, és Kuricsin vélhetően összemosta az első és a második feleségről hallott információkat. A történészek töredéke abban megállapodott, hogy harmadik Vlad első felesége valószínűleg, és csak feltételezhetően Hunyadi János kormányzó házasságon kívül született lánya, aki első Mátyás féltestvére volt, és valószínűleg 1472-1473 körül halhatott meg. A második feleségről viszont már sokkal többet tudunk. Ő ugyanis első Mátyás unokatestvére volt, mégpedig anyai ágról. Több román szakirodalomban olykor Szilágyi Ilonaként jegyezték le, és gyakran grófi származást kötnek hozzá, valamint előszeretettel nevezik őt Szilágyi Mihály lányának. Ez azonban téves információ. A hölgyet Szilágyi Jusztinának hívták. Horogszegi Szilágyi Jusztina 1455 előtt születhetett egy Szilágyi Osvát nevű nemesember lányaként. Gyermekkoráról szinte semmilyen adatunk nincsen. Az első írásos feljegyzés róla 1479-ből származik, amiben megnevezik édesapját, valamint nemesi származását. Egy 1496-ban keltezett dokumentumon viszont már az szerepelt, hogy Osvát öccse Szilágyi László volt az édesapja. Kubinyi András és Fedeles Tamás történészek azonban abban egyetértenek, hogy a korábbi dokumentum adatai lehetnek a valósak. Ebből tudhatjuk, hogy édesapja Szilágyi Osvát volt, míg édesanyját Szeripósa Ágotának hívták. Vélhetően Jusszina 1450 körül születhetett, és amennyiben Szilágyi László volt az apja, aki 1454-ben elhunyt, ezért jelölhették a kiállított dokumentumon Osvátot apának, akinek mint közvetlen férfi rokonnak kötelessége volt gyámsága alá venni a gyermeket. Ezért is nevezhették több dokumentumon is őt Jusszina apjának. Első Mátyás az unokatestvérének a kiházasításáról maga gondoskodott. Jusszinát hozzáadta Szent Miklósi Pongrácz Lászlóhoz, aki egy befolyásos magyar nemesi családtagja volt a Felvidékről. A magyar király azt akarta ezzel elérni, hogy Pongrác adja fel a Sztrecsényi várat, Zsolna városát, és cserébe odaadja neki az erdélyi Gernyeszeget, amit Mátyás király még 1467-ben elvett a somkeréki, erdélyi és suki családtól. Pongrácz László első Mátyás uralkodása alatt így lett megbízva a teljes Felvidék felügyeletével, de mellette több erdélyi területet is László, valamint felesége, Jusztina birtokolt. A bőség öröme nem tarthatott sokáig, ugyanis Pongrácz László 1474-ben elhunyt, és az azt követő években Szilágyi Jusztinát Pongrác özvegyeként jellemezték a korabeli források. Hunyadi Mátyás ebben az időben tartotta fogva a harmadik Vlad havasalföldi fejedelmet, amiért belekeveredett abba a gyanúba, hogy titokban tárgyalni próbált az oszmán törökökkel, és megtagadta a hűségét a magyar királyhoz. Első Mátyás azért, hogy a havasalföldi fejedelmet még közelebb tarthassa magához, és meggyőződhessen ténylegesen hűségéről, Szilágyi Jusztinát hozzáadta Vladhoz. 1475-ben a fejedelem szabadulásával egy időben
A magyar király harmadik Vladot ismerte el Havasalföld fejedelmeként, de nem adott katonai támogatást a hatalom visszaszerzéséhez a karóba húzó hazájában. Vlad egy külön házat vett magának Pécs városában, amit Dracula házának hívtak. Harmadik Vlad magyar segítséggel sikeresen visszavette Havasalföldet, és ezzel riválisát, harmadik Basarabot az oszmán-török birodalomba üldözte 1476-ban. Egyes források szerint Szilágyi Jusztina Arga ostrománál lett öngyilkos, amikor úgy látta, hogy soha nem fognak megmenekülni, mégpedig úgy, hogy levetette magát egy szikláról. Habár ez az állítás gyakran megjelenik ismeretterjesztő szövegekben, a nemzetközi szakirodalmakban szó sem esik erről. Sőt, az irodalmi Dracula történetének egyik eleme lett ráhúzva ebben az esetben Jusztina történetére, ami erős csúsztatás, ha azt késztényként és nem feltételezésként kezeljük. A valóság ezzel szemben az, hogy miután a Basarab elleni végső ütközetben harmadik Vlad meghalt, 1476 után Szilágyi Jusztina egy ideig özvegyként élte mindennapjait a Magyar Királyságban. Kuricsin orosz követ jegyezte le, hogy 3 fia született a karóba húzótól. Történészi feltételezés csupán, de Jusztinától eredeztetik harmadik Vlad második fiának világra szülését, aki később a Havasalföldi és a magyar nemesi örökséget megtartva viszi tovább a Dracula nevet. Fedeles Tamás történész ezt azonban vitatja és kijelentette tanulmányában, hogy harmadik Vlad és Szilágyi Jusztina házasságából nem született gyermek. 1478-ban a somkeréki erdélyi család visszavette Szilágyi Jusztinától Gernyeszegi kastélyát, ami egy hatalmas kár volt az özvegyasszony számára. Azért, hogy bebiztosítsa magát, valamint gazdasági és politikai előnyt szerezzen magának, hozzáment az uradalom társtulajdonosának unokaöccséhez, Suki Pálhoz. Már 1479-ben Suki Pál feleségeként jegyezték őt fel, ugyanakkor Pál még ebben az évben váratlanul meghalt, ami hatalmas viszályt szított a Suki család és Jusztina között. Felmerült annak a gyanúja ugyanis, hogy Szilágyi Jusztina nem véletlenül volt korábban özvegy, hanem így tesz szert egyre nagyobb vagyonra és földbirtokra, hogy átsegíti a férjeit a túlvilágra. 1481-ben Szilágyi Jusztina újabb érdekházasságra szánta el magát. Hozzáment somkeréki Erdélyi Jánoshoz. 1489-ben Szilágyi Jusztina neve előkerül akkor, amikor eladták harmadik Vlad pécsi házát, amit a székes káptalan hiteles helyén egy oklevél igazolt. A dokumentum egy adásvételről adott részletesebb betekintést, amiben Szilágyi Jusztinát kizárólag Dracula özvegyeként említik meg, több korábbi tulajdonos és bérlő megnevezése mellett. Szilágyi Jusztina végül 1497. június 13-án hunyt el. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!